Sziasztok! Én egy Samsung Galaxy Y Dual SIM kártyás változatán fogom nektek bemutatni azt, amit az Androidról feltétlenül tudnotok kell. Először is kezdjük a legfontosabbal, a bekapcsolással. Ezt a telefon jobb oldalán lévő gombbal tudjátok megtenni, ha hosszan nyomjátok. Ha ez megvan, akkor wifi-zhettek, játszhattok, programokat használhattok, internetezhettek, vagy telefonozhattok. Végül pedig a kikapcsolás. Ez is nagyon nehéz feladat, hisz ugyancsak a telefon jobb oldalán lévő gombbal tehetitek meg, hogyha hosszan benyomjátok. Ezután már csak a legördülő menüből kell kiválasztanotok azt a menüpontot, hogy kikapcsolás. Köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy sok hasznos infóval ajándékoztatok meg titeket.